Nalazimo se u blizini Ašothalama na površini od skoro 100 hektara. Ova je takozvana predivna livada na mađarskom Čodarit, a okolinu su meštani još na kraju 19. veka nazvali Kraljevskim bregom, u čast Franca Jozefa. Tako su želeli da sačuvaju uspomenu na posjetu cara koji je 1883. godine posle velike poplave obišao obnovljeni Segedin, Narodnu školu u Gornjem Ašothalomu i novu strukovnu školu za čuvare šuma, a naziv Predivna livada je nastala zbog toga što je flora ovog područja predivna. I za divno čudo je ostala netaknuta. Ljudi su se skupili ovog lepog majskog dana da bi se svojim očima uverili u to. Csodarét az itt található tőlünk nem messze, egy 3 kilométer, egy olyan csodálatos természeti képződmény, amely Európában szinte egyedülálló növényvilággal rendelkezik. Sada smo već i mi zaintrigirani, zajedno sa ostalim posjetiocima. Zanima nas šta nas to čeka na toj livadi. Pre polaska saslušajmo turističkog vodiča šta će nam reći o nastajanju ovog područja. Valamikor tómeder volt valószínűleg az a terület, csak a hosszú idők alatt, hosszú ezer évek alatt feltöltődött a növényi részekkel, nyilvánvalóan itt az Alföldön még egy kis homokot is ráfújt a szél, és akkor úgy alakult ki egy ilyen láprétté. A láprét arra céloz, hogy vízhatásnak kitett élőhely, még most is. Pođimo na ovaj izlet od 5 km koji će nas voditi kroz šumu u Ašothalomu. Usput vredi ispričati zašto je iznenađujuće da je ovo stanište ostalo nepromenjivo. Ova vrsta staništa je naime ranije bilo prisutno na ovim predelima i samostalno i mozaično na šumskim stepama, ali su zbog izuzetno kvalitetnog tla skoro sva mesta pošumljena ili obuhvaćena poljoprivrednom proizvodnjom. Tako su uradili i doseljenci na ovim predelima koji su pokušali da pesak vežu pošumljavanjem. Istovremeno su promenili i prirodu oko sebe. O svemu tome su obavešteni i izletnici jer je na putu do livade, zaustavljajući se u senci, Đerć Krnaš je pričao o borbi koju su ovdašnji stanovnici vodili sa peskom, o karakteristikama nizijske šume, o važnosti vode. Ubrzo se pojavio putokaz koji nam je saopštio da se približavamo svom cilju. Eto ovako u maju izgleda vlažna livada. Ona je baš u ovo vreme najlepša jer je sva šarena od raznog poljskog cveća. Ovo je vreme kada cvetaju orhideje. Ove su znatno manje i skromnije od svojih plemenitih rođaka, ali su isto predivne. A orhideákat onnan lehet felismerni, hogy van egy úgynevezett mézajkuk, ami arra szolgál, hogy egy jó leszállóhelyet biztosítson a rovarok számára. Tehát, hogy kényelmesen le tudjanak szállni a rovarok, és onnan tudják a nektárját kiszedegetni. Iz travnjaka uskolisnog šaša jedan za drugim niču cvetovi sitnog lukovičastog bilja, presličica baloče ornihtogalum. Na peskovitom delu livade se povetarac igra sa svilenkastim listovima kovija. Ova višegodišnja biljka spada u porodicu pravih trava, cveta u maju i sastavni je deo narodne kulture, veoma poznat ukras narodne nošnje, ali tu raste i šaren bubac paukoliki, kaćun sodacki i mirisni kaćunak. Sve prelepo poljsko cveće ne možemo pokazati, ali smo zamolili našeg vodiča da nam predstavi primjerke koji su najvredniji na ovom predelu. Itt van például az Anacanthis pyramidalis nevű latinul így nevezett növény, ami a pyramidalis nevet onnan kapta, hogy ilyen piramis alakú a bimbós virágzata. Ez egy orhideaféle. Később, amikor már minden virága kinyílik, akkor egy ilyen kis félgömböt, vagy egy kis nyújtott gömböt fog képviselni. Védett növényfajunk elsősorban ilyen láprétek növénye. Itt is jelentős mennyiségben előfordul, több más növényel természetesen egyetemben. A most még alig látható növényfaja a csodarétnek, ami avatatlan szem csak fűnek látná, vagy nádnak, az a mocsári kardvirágnak a levele van még csak.
akinek van otthon a kertjében kardvirág, ugyanilyet tapasztalhat, ugyanilyen kardszerű levelei vannak, csak azok jóval nagyobbak. A rétnek az egyik legjelentősebb faja ez a mocsári kardvirág, ilyen nagy egybefüggő állománya Közép-Európában nincs másút, Nyugat-Európában meg Dél-Európában találhatunk ilyeneket. Zmijski jezik raste samo na jednom delu livade. Malo ga je teško pronaći, ali ako vam je biljka već poznata, bit će vam nešto lakše. Jól látszik, hogy a levelének nincs erezete, vagy ennek a zöld részének levelének nincs erezete, és itt van a spóratokja, ami jól látszik, hogy ilyen kis tokocskák sorozata. Ez még éretlen, ez nem virágzik, mert hogy nem virág, hanem majd amikor megérik, akkor ezek a tokok kinyílnak, és kiszáll belőlük a spóra. Miért védett? Mert ezen a réten csak itt találjuk, ezen a tenyérnyi folton, és máshogy nem is. Még egy helyen van a csipaksemméken, és több előfordulását itt nem ismerjük. Tehát egy olyan unikális élőhelyhez ragaszkodik, vagy kapcsolódik, ráadásul maga ritka, tehát kisegyed számban, és ezért védett. Magát, ez egy érdekes kérdés, mert maga nem a növények veszélyeztetettek általában, hanem az élőhelyük, hiszen a növények nem szakíthatók el az élőhelyüktől. Polako smo obišli teritoriju, odmorili smo se na jednom od poznatih brda u Ašothalmu, gde smo podelili doživljaje i među sobom i sa kamerama. Itt tudtatok arról, hova fogtok jönni? Megnézzük a csodarétet, és megnézzük ottan a védett növényeket, sétálunk, biciklizünk, és erről tudtunk igazából. Megismerni mindazt, ami körülöttünk van. A körülöttünk élő növényeket, állatokat, virágokat, gyógynövényeket, fákat. Nagyon sok növényt láttunk, és hogy védeni kell a természetet, és hogy nem szabad leszedni az ilyen védett növényeket, és hogy a természet az egy otthon. Opšte je mišljenje da je vlažna livada u Ašothalmu spašena u zadnjem trenutku. Ovdje rastu 22 vrste zaštićenih biljaka. Zadatak zaštitara prirode je da je sačuvaju, a od svih nas zavisi da li će biti vidljiva, da li će biti naše zajedničko blago. Pa onda još dugo može tu rasti koviji, cvetati karanfil i vratižeja na ovoj predivnoj livadi.